Szeretnéd-e tudni, hogy mennyit kellene félretegyél a korodhoz függően, ahhoz, hogy 65 évesen jó eséllyel elérd az 1 millió eurós vagyont? Ha csak 60 évesen kezdesz el befektetni, akkor havonta 13.400 eurót kellene befektetned. Ha 50 évesen kezded el, akkor havonta 2.600 eurót kellene befektetned. Ha 40 évesen, akkor 850 eurót kellene befektetned. Egyébként a videó végén azt is megmutatom, hogy tudsz már ma elkezdeni befektetni. Ha 30 évesen kezdesz el, akkor elég 300 euró havonta, ha pedig 20 évesen kezded el, amit én mindig ajánlok, akkor elég 120 euró havonta. Na de itt követi el a legtöbb ember a hibát. A kamatos kamat csak akkor dolgozik a javadra, hogyha időt hagysz neki. Az emberek meghallják az összeget, és azt mondják, na majd, akkor elkezdik. Több mint 1000 emberrel beszéltem erről a témáról, és nagyon sokan erre a következtetésre jutottak. Eltelt egy jó pár év, és még mindig ugyanott vannak, ahol voltak. Így kezdheted el már ma. Találsz elsősorban is egy linket a biomban, ott tudsz jelentkezni. Ezután fel fogom venni veled a kapcsolatot, és együtt ki fogjuk elemezni, hogy számodra mi a legjobb befektetési terv, hogy minél hamarabb elérjük a céljait. Ezután néhány napon belül elkészítem neked a személyre szabott tervet, teljesen ingyenesen, és ha elnyeri a tetszésed, akkor végre véget érhet ez a jó öreg halogatás, amely lassan megöli az álmaid.